Indul. Sziasztok gyerekek, én Jani vagyok. Nem a te csatornád is kütyük. Sziasztok, én Killer Fészen vagyok, és velem van itt a tesóm, Jani. és a unokatestvérem. Viki. És ez egy kérdezfelelek lesz, vagy felelek lesz. A telefonomon fogjuk játszani, és akkor ki kezdje. Én Ja, akkor kérdezz valakitől. felelsz, vagy mersz? Jancsi, felelsz, vagy mersz? Meg. És nyomd meg az orrod. Ez sikerült. Hát Nem, mert te jössz. Ja. Viki, felelsz, hogy mersz. Merek. Akkor... Bocsánat, technikai hiba. Ne is van oldva. Merek. Mersz. Jaj. Állj fel a következő körödig, maradj így. Állj hátrába, látszódjál. Oké. Akkor Jancsi, felelsz, vagy mersz? Merek. Röpögj malacként. Kész. Persze, Jancsi. Már felelsz, vagy mersz. Merek, ez mersz, vagy mersz már. Tehát igaz mindenkinek, úgyhogy... Jó, nem tudsz olvasni. Imitálj valakit a szobából, és többieknek kiket. Technikai hiba. Igen. Imitálj valakit a szobába, és a többieknek ki kell találni. Az volt a feladat. Na, mutass valamit, Homer. Nem, de! Hogy játszódjunk. Madár? Igen! Az. De Valakit kellett volna. Ja? a modell is valaki. Én. Igen. Lefagyott a telefont. Jön egy technikai okokból. Akkor ki kell találnunk. Azt elmondtuk. Akkor, hogy már kitaláljuk. Na, és szólok, hogyha működik. Akkor én jövök. Üljetek vissza. Hát, ja, nekem nem. Viki! Már akkor már működtek. Akkor... Akkor legyen az, hogy mi legyen. Lehet segítséget kérni a másikra. Tömjél szembe 5 kókuszgolyót. Kókuszgolyót. Hát jó. Nem. Nézzük meg, Lehet ki. hány. Megvan. Nekem fogsz kint lőni egy labdával 5-öt, és amennyi nem megy be, Pofogod el! Annyi pofot kapsz. annyi pofont kapsz tőlem. Jó, de nem lesz már. Gyerekek, most helyszínt választunk. Nekem rúg, mert És akkor nekem rúggat. Jáncska, gyere ide, opat! Most adjátok, akkor most én vellek el benneteket. Na. Ez jaj, videó. Te vagy az operatőr. De jó, operatőr. Az alapnál. Nem tudom. Apád, sérülnék, ha nem lenne benne. Jó. Álljál hát. Ide lejövök az ágyba. Nem nagyon látszik. Meddig? Meddig látsz? Hát te nem vagy normális. De nem áll! Akkor meg. Ja, akkor honnantól meddig? Onnan összeköt. Úgy volt! Innentől
Design. Brrrr, brrrr. Nem hiszem el. Bocsánat, lehet. Akkor ez nagy volt? Igen, ez volt. Na, menjünk már. Dúsz, ma talala. Miért vittál minket? Ez egy fa. Gyorsan ugyan. Egy pofon. Egy gyerú. 3 lövés. Onnan szólt lövés. 2 pofon. Itt van a labda. Jó, de nem lehet játszatottan, ugye? Jó. Na, helyszínváltás. Operatőr. A legjobb operatőr. 2017. Helyszínváltás. Oké. Szerintem nem láttak ők semmit, mert ott volt az ujjam. Nem. Rendben. Vissza. Helyezünk. Oké. És a... Oké, és a végeredmény 3 pofon. Jó, akkor jó. Talán, hogy más. Megyek. Ja. Van böfög, de az ABC. Nem, van. Nem. Nem. Van itt elég kocka? Mi? Van itt elég kocka? Nem hiszem. Aha. Még kocka. Tedd el hova. 2. Még erre volt. Jó, 2, amíg el nem olvad. Akkor kezdjük. Jön, az keca. Nem. Ez már ő is kivágom. Hagyjátok özzéket. De ne is menjetek, de erre nem. Na. Jó, akkor gyertek vissza be. Újat kell mondani sajnos. Újat. Na mondjál valami újat. Na, akkor legyen. Jó. Leteszünk, ha menne. Valami zenét is ki most tánc. Cigány zenére táncoljon. Úristen. 1 percig. 1 percig, igen. De az a benne van fizet. De az a baj, a 10 perc mindjárt megvan. És 10 percnél fogunk állni. Vagy lehet 15? 15. De az sokáig tart feltölteni. De ha kilépő a YouTube-ra, attól még tölti. Hát akkor... Oké, akkor még egy feladat. Utcsó feladat. Indítsd a zenét. Le van fagyva a telefon. Rendben. Mindig. Akkor valami újat, gyere már. Jól van, hát... Jó, fogja meg a hangszórómat. És... Hangszórómat? Nem. És flörtöljen vele 2 percig. 1, mert... Majd az én mód Nem így. Úgy, hogy mintha a világ legszebb lánya lenne, megkérheted a kezedet, a kezét. Na, 3, 2, 1. Na, Báncsi, ne perverszkedj. Már túl per. Ezt lehet, hogy kicsik is nézik. Nem baj. Megtudják, mi az a felnőtt kor. 18 plusz. Jó, nem. 12 plusz. jó, akkor le kell venned egy ruházati részt. Egy ruhádat oda kell adnom. Nem szokni. Add ide akkor nekem. És hát ez a videó ennyi lett volna. Én Killer Face vagyok, és semmi. Itt még Jani, és Viki, és... Sziasztok! Hello! Hello!